Itt a Híradó, jó estét kívánok! A Föld órája kapcsán tartott sajtótájékoztatót az LMP Veszprém megyei 4-es számú választókerületi képviselőjelöltje tegnap délután. Nyőgér István szerint még nem késő visszafogni azt a pazarlást, ami az országban eluralkodott. Az LMP arra buzdít mindenkit, köztük Pápaváros önkormányzatát és lakosságát, hogy csatlakozzon a Föld órája akcióhoz, melynek lényege, hogy március 29-én szombaton este 8:30-tól a résztvevők legalább egy órára kapcsolják le a fölösleges világítást és áramtalanítsák a különféle elektromos készülékeket. Véges világunkban nem tartható fenn exponenciális növekedés. Nyögér István a sajtótájékoztatón azt hangsúlyozta, a 24. órában vagyunk, most még nem késő változtatni. Az Erre van előre akciócsoport és több zöld szervezet munkája mind abba az irányba mutat, hogy megújuló energiaforrásokkal is lehetne fedezni az ország energiaigényét. Okvetlenül vissza kell fognunk azt a pazarlást, amely ma zajlik. Erről szól a Föld órája is, amely az egyik legnagyobb civil zöld szervezet a WWF szervezésében von be mindenkit, aki teheti, hogy március 29-én, szombaton, este 8:30-től legalább egy órája kapcsolja le a villanyokat. Már 4 évvel ezelőtt is a programnak egy korábbi előfordulásán volt olyan város, amelyik 13%-kal tudta csökkenteni a fölös energia pazarlását ebben az egy órában. Nyögér István elmondta, ez a rövid ideig tartó változás is képes nagy hatást elérni, de az igazi megoldás a szemléletváltás lenne. Vissza kellene fogni a mindennapos pazarlást, és fenntartható módon kellene gazdálkodni erőforrásainkkal. Az LMP jelöltje hozzátette, pártjuk a rövid távú haszonlesés helyett a megelőzést szorgalmazza. Az épületek energetika hatékonyság javítása, energiahatékonyság javításával, épületek szigetelésével 80 000 új munkahelyet lehetne teremteni, és egyéb energetikai beruházásokkal a fenntartható irányban összesen 400 000 munkahelyet lehetne teremteni. Mindezekkel, különösen a szigetelési programmal a rezsicsökkentést is fenntarthatóbbá tehetnénk, valódi rezsicsökkentéssé, nem pedig csak manipulálásként a számokkal. A képviselőjelölt megjegyezte, több zöld szervezet közös munkájaként fogalmazódott meg az ország jövőjét előmozdító 12 pont, melynek sarokpontjai szoros átfedésben vannak az LMP programjával. Fiatal, lendületes párt az MDF utódpártja a YES, így ajánlotta a pártot a megjelent választópolgárok figyelmébe Hevesi Tamás énekes. Az ő zenei közreműködésével megtartott lakossági fórumon a Jólét és Szabadság Demokrata Közösség programjáról kaptak tájékoztatást az érdeklődők. A programon a fiatalos, dinamikus körítés mellett a YES programjáról beszélt Horváth István, országos elnökhelyettes, aki hangsúlyozta, választási programjuk legfőbb eleme a 40%-os béremelés. Ma Magyarországon a legtöbb probléma azzal van, hogy az árak nem állnak egyenes arányban a bérekkel is, ezért egyértelműen, hogy Magyarországon azonnali bérfelzárkóztatásra van szükség, és a YES ezt vállalja, hogy parlamentbe kerülés esetén 40%-os átlagbér növekedést fog végrehajtani. A párt választási programjának másik lényeges pontja az egészséges, energiatudatos környezet megteremtése. Ennek érdekében mondanak nemet a paksi fejlesztésre, mondta el az alelnök. A paksi atomerőművet ki kell vezetni a magyar társadalomból és a Magyarországról, úgy, ahogy Nyugat-Európában már több helyen megvalósult az alternatív energiaforrásoknak a bevonásával, nevezetesen napelemek, napkollektorok, hőszivattyúknak a bevonása, és szépen fokozatosan kell leépíteni az atomenergia művet, hogy az emberek egészséges életkörülményei biztosítva legyenek, illetőleg a NO-rezsi program, a programpontunk másik eleme szintén meg tudjon valósulni, hogy hatékonyan és hosszú távon lehessen csökkenteni a rezsiköltségeket, amelyek ma Magyarországon a lakosság nagy részét terhelik. A külföldön dolgozó fiatalokat is szeretnék hazahozni, nem csak radikális adócsökkentés által, hanem új munkahelyek létesítésével is, tette hozzá Horváth István. A lakossági fórum iránt gyenge volt az érdeklődés. A pápaiak közösségéből, a sajtó képviselőin kívül néhányan voltak kíváncsiak a YES-re, illetve képviselőjelöltjére.
A Pápai Nyugdíjasok Érdekvédelmi és Érdekképviseleti Egyesülete rendszeresen szervez olyan fórumokat, ahol a tagság tájékozódhat az őket érintő kérdésekről. A tegnap délutáni összejövetel vendége dr. Vörös Ibolya kórházigazgató volt, aki a helyi egészségügyi fejlesztésekről és a szépkorúakat érintő változásokról beszélt. Dr. Vörös Ibolyát évente legalább egy alkalommal meghívja a Nyugdíjas Egyesület vezetősége, és a kórház igazgatója is fontosnak tartja ezeket a fórum beszélgetéseket. A felkérések alkalmával azért nagyon fontosnak tartom ezeket a tájékoztatásokat, mert ez az egyetlen fórum, ahol ők a személyes kapcsolat révén tudnak kérdezni, és tájékozódni tudnak, hogy a kórházban most mi és hogyan működik. Két nagy projektje van most a Pápai Kórháznak. Egyrészt megújul a mozgásszervi rehabilitációs osztály, másrészt van egy a struktúraváltást célzó, 1,5 milliárdos fejlesztés. Ezekről is szól dr. Vörös Ibolya, de főként azokat a területeket emelte ki, melyek érintik az egyesület tagjait. Így többek közt kitért a szakrendelések hosszú várakozási idejére. Némi változást tudtunk elérni, az aktív ágyak leépítését követően tudtunk járóbetegóra számot fejleszteni. Én azt gondolom, hogy ez az ő problémájukat egy picikét talán enyhíteni fogja. A másik, ami szintén az idősebb korosztályt érinti, a rehabilitációs ellátások fejlesztése, amely én azt gondolom, hogy nagyon szép módon megvalósul most a Pápai Kórházban, a Várkert fürdőgyógyászatával közösen karöltve. Hála Istennek a gyógyászat nagyon jó színvonalon teljesíti a feladatát az ő egészségmegőrzésüknek a javára, mi pedig most az osztályos hátteret hála Istennek hozzá tudjuk rendelni. Bár a bútorzat cseréje a beruházásoknál gyakran elmaradt forráshiány miatt, a mozgásszervi rehabilitációs osztályon nem csak az épület lesz új, de például az ágyak is, mondta dr. Vörös Ibolya. Az orosházi Just Zsigmond városi könyvtár indította útjára a Veszíts el egy könyvet játékot pár évvel ezelőtt. Ehhez idén a pápai bibliotéka is kapcsolódott, így március 21-én a járókelők a város több pontján is találkozhattak elhagyott kötetekkel, melyeket a könyvtár munkatársai helyeztek el pápa különböző részein, remélve, hogy kellemes meglepetést és örömet szereznek ezzel a könyvbarátoknak. A figyelemfelkeltő játék célja a könyv és az olvasás népszerűsítése volt. 12 kollégámmal együtt a város különböző pontjain, hát nyilvános helyeken, például ezt is elmondom, például buszpályaudvar, vasútállomás, iskolák környékén, parkokba, padokra, közintézmények ablakában elhelyeztünk összesen 55 darab kötetet. És minden egyes kötetbe tettünk egy papírt a játék ismertetőjével. Tehát aki megtalálja, az látja, hogy ez nem véletlenül veszett el, hanem direkt hagytuk ott, ahol éppen letettük. A könyvek közt volt például Krúdi és Passut kötet is, nem új kiadásúak, de jó állapotúak. Először a könyvtáros kollégák is páran óckodtak ettől, hogy egy könyvtáros ugye hogyan veszthet el könyvet, de ez nem annyira elvesztés volt, hanem szerintem ajándékozás. Tehát ajándékoztam egy leendő olvasónak egy könyvet. Egy-egy ilyen cédula található a könyvekben, és ahogy ez az ismertetőben is olvasható, a könyvtárosok szeretnék, ha visszajelzéseket kapnának a megtalált könyvekről. Eddig az 55 kötetre 9 visszajelzés érkezett. És hát azért jó lenne tudni, ha esetleg a kedves megtalálók visszajeleznének, hogy melyik könyvet hol találták meg, ennek örülnénk. Ezt lehetne személyesen, telefonon, e-mailben, a könyvtárunk honlapján, Facebook oldalunkon, vagy pedig ennek a játéknak van egy országos központi helye, a könyvtár.hu oldalon. A könyvet természetesen nem kell visszaadni, mondta Szabó Rita, de ha a megtalálóknak tetszett a játék, jövőre ők is hagyhatnak el kötetet, örömet szerezve és olvasnivalót adva így másoknak. Regionális környezetvédelmi versenyen vett részt a Petőfi Sándor Gimnázium. Az Ánkai Egri József Középiskola által szervezett megmérettetésen 11-es diákokból álló 3 fős csapat képviselte az intézményt. Az Ökobogyók elnevezésű csapat eredményesen szerepelt, a petőfisek elhozták az első helyezést. Benec Fanni, Nagy Patricia
és Valner Zsolt, 11. osztályos tanulók alkották a nyertes csapatot, mely az előzetes versenyfeladatok alapján bekerült a döntőbe, ahol aztán meg is szerezte az első helyezést. S hogy milyen jellegű is ez a verseny, elárulta nekünk a gimnazisták felkészítő tanára. Eléggé komplex, megelőzi három forduló, amelyet tulajdonképpen interneten küldött feladatsorok jelentenek. Nagyon sok kutakodást igényel, előzetes ismereteket, mind földrajzi, kémiai, biológiai, fizikai ismereteket, és nagyon sok logikát is követel tőlük. A fiataloknak a döntőbe vinni kellett egy prezentációt, amelyben egy a környezetükben lévő természetvédelmi területet kellett bemutatniuk. A Petőfisek az iskolájuk szomszédságában található várkertet választották. Miről szólt ez a prezentációs anyag? Mit emeltetek ki a várkerttel kapcsolatban? Mivel ez egy környezetvédelmi verseny, főleg a várkert jelenlegi környezetvédelmi állapotát, hogy miben valósul ez meg, illetve főleg, hogy miben nem. A diákok elmondták, versenyre való felkészülésükhöz nagy segítséget kaptak a pápai önkormányzattól, a Veszprémi vízügyi igazgatóságtól és a városi könyvtártól, melyet ezúton is nagyon köszönnek. A verseny rendkívül hasznos volt, így vélekedtek a csapattagok. Kicsit kiléptünk a tananyagból, és felhasználhattuk az általános tudást, főleg logika, és hát a csapatmunka is nagyon jó volt. Rengeteget tanulhattunk az előzetes feladatok során, valamint nagyon jól megismerhettük a pápai várkertet és annak jövőjét, múltját és jelenét. A diákok felkészítő tanára úgy fogalmazott, nagyon örülnek az elért eredménynek, már csak azért is, mert a Petőfiben elindult egy természettudományi tagozat, és az ott tanuló diákok számára egy-egy ilyen jó versenyszereplés nagy motivációs erővel bírhat. Folyamatosan ösztönzik a tagozatra járó diákokat, hogy erdei iskola keretében is környezet- és természetvédelemmel kapcsolatos projektmunkákat készítsenek. A hétvége időjárásáról néhány másodperc múlva hallhatnak. Szombaton kitisztul az ég, csak nem zavartalan napsütésben bízhatunk, csapadék sehol sem várható. Gyenge vagy mérsékelt keleti északkeleti szélben, délutánra 20 fok közelébe melegszik a levegő. Vasárnap is marad a napos, tavaszi időjárás, a déli-délnyugati szél gyenge, mérsékelt marad. A hűvös, északkeleten a völgyekben helyenként gyengén fagyos hajnalt követően délutánra ismét 20 fok közelébe emelkedik a hőmérséklet. Kedves nézőink, ezek voltak pénteki híreink, nézzék majd hétfőn is a híradót, viszontlátásra!